Egyetemről érkezett hozzánk, és a mai előadáson, ami a Magyar Tudományos Akadémia alumni előadás sorozatának egy újabb része, az informatikával kapcsolatban fog minket egy kicsikét tovább fejleszteni. Köszönjük szépen! Át is adom akkor ezt volt. Köszönöm szépen, csak azért beszélek, hogy a mikrofonban is nincs hozzá hangosítás, ugye? Nincs hozzá hangosítás, ugye? Csak azért beszélek, mert a kollégám megkért, hogy a fölvétel. Valamennyi hang, de ezt tényleg meg. Szuper. Megszeretettel köszöntek és mindenki. Kicsit túlmozgásos pedig, hogy fogok mozogni közben. Én vagyok az OBE-ben Nagy János informatikai karának a dékánja. Emellett az egyetemen tudomási innovációs sportjának a szakmai vezetője is én vagyok. Még van egy pár kalapom, de ezeket most nem mondom, ezek a legfontosabbak ezek közül. Most készültem egy előadással ebben a témakörben, de az igazság, hogy olyan brutálisan működik a fejlődési területe, hogy 3 nappal ezelőtt léptünk egy szintet, meg látunk egy új világot, úgyhogy a tudásom az már nem 3 napja. De ez majd az önök, hogy megengedik, hogy tegeződnék. Ez majd igazából a ti kihívásatok lesz majd, meg nekünk, mint egyetemnek a kihívásunk, hogy hogyan viharni fogunk ennek az AI-nak megfelelni, hogy fölkészülni rá. Elég, hogy dilemmában vagyunk mi is, hogy mondjuk így problémákat látunk magunk előtt, hogy megoldani a kihívásokat, inkább problémákat. Úgyhogy sokszor szoktam ebből inspirálódni. De nem lesz a prezentáció nagyon unalmas, ezt a felkérést kaptam, hogy legyen benne AI, meg legyen benne egészségügyi technológia. Az OBE-ben mind a kettőben eléggé erősült, hogy tudok miről beszélni. Vissza kell fognom magamat, és kivágtam belőle egy csomó szlájdot. Egyrészt a mondjuk így lelki üdvötök kedvéért az összes ilyen egérdalagoló szlájdot kivágtam belőle, hogy ne legyen túl véres, csak egy-kettő munkásokra benne. De ezeket végig fogjuk venni, illetve van még most itt adhoktálok egy ötletem, és megmutatnám, hogy mi a valóság, és hogy amikor ti majd mentek egyetemre, vagy ha továbbtanulást terveztek természetesen, akkor mire kell majd fölkészülni. Mi izgatott álló szemekkel lessük a legújabb technológiai jutásokat, de igen, a kihívást látok az egész Európai Unió szempontjából ebben a tekintetben, úgyhogy gondoltam, majd egy videót lejátszunk, aztán meghallgatom, mi a véleményetek. Az előadáson felé ezt ki fogom hagyni. Jó? Most szerintem az sokkal érdekesebb, meg izgalmasabb lesz, amit megnézünk egy YouTube videót, egy nagyon rövidet, és akkor utána arra még egy picit diszkusszálni. Jó, az Óbudai Egyetemről kaptam feladatást a kolléganőtől, hogy beszéltek egy kicsit rólunk, vagy picit piárolhatom magunkat, mert azért sok ember nem tudja, hogy kicsoda az Óbudai Egyetem, hogy manapság hol helyezkedik el így a tápláléklázban vagy a palettán. Ezért tudom büszkén mondani, hogy elég dinamikusan fejlődő egyetem vagyunk. Ugye a magyar műszaki felsőoktatásban van az Óbudai Egyetemnek 7 kara, ebből az egyik közgazdasági kar egyébként, tehát mindent lehet nálunk tanulni, kivéve mezőgazdaságot adott egy picit, nem lehet nálunk bölcsésznek lenni, nincsen jogi fakultásunk, nincsen orvosi képzésünk, egészségügyi képzéseink, tehát csak technológia fókuszú egészségügyi képzésünk van. Ha valaki hozzánk jön, akkor mérnök lesz belőle, vagy valamilyen informatikai szakember lesz belőle, vagy lehet valamilyen közgazdász, vagy marketing szakember, ezek elérhetők nálunk is. Szóval így érdemes értékelni az Óbudai Egyetemet, hogy nem nincsenek olyan klasszikus szakok, mint orvos, jogász, meg közgazdász. Ennek ellenére van 12 000 hallgatónk, és minden harmadik mérnök, informatikus szakember ma az Óbudai Egyetemről kerül ki. Ez a statisztikai tény, nem én mondom, van az oktatási hivatal mondja. Tehát egy elég nagy egyetem vagyunk ezzel a portfólióval. Másik oldalról mondjuk így kitűzött célunk befektető egyetem, vagy innovatív egyetem profiának a megvalósítása. Ennek a lépéseit járjuk, vagy teszünk meg mindent ennek érdekében. Más nem mondom, és itt az arra valakit, hogy mozgok össze-vissza, akkor szóljon, de ez a megszokott oktatói stílusom. Szóval az egyetem tekintetében az innováció eléggé fókuszban van, ha csak más nem mondjak, 3 tudományos innovációs park, vagy állítólag nevén Science Park felépítésére kapjuk az egyetemünk mandátumot, és ennek a létrehozásán dolgozunk jelenleg. Ezek nagy infrastruktúrális beruházásokkal is együtt járnak egyébként.
Másik oldalról az innovációs láncot, amit sokszor valamilyen hírekben, azt mi megcsináltuk, nem csak beszélünk róla, meg csináltuk. Ha valaki hozzánk bejön egy hallgató diák, egy ötlettel, és ez az ötlet elég jó, meg tudja mérettetni magát kezdetben egy proof of concept pályázat keretében, vagy projekt keretében, amikor kap erőforrást, ha nagyon jó az ötlet, akkor finanszírozás és mentoringot arra, hogy kidolgozza. És a mi belső értékláncokon egészen 300 millió forintos beruházásig el lehet menni. Ennek különböző szakaszai vannak, meg lépései vannak, de ezt megcsináljuk. A munkával nagyon nem végeztünk még 2022. januárja óta, ugyan vannak. Mondhatjuk ezt, meg mi is modelláltat egyetemként a működésünket. A területen ez nagyon sok szabadságot adott nekünk. Nagyon sok olyan lehetőséget kaptunk ezáltal, ami nem elérhető máshol, vagy más környezetben. Sokkal több lehetőségünk van, befektetéseket hajtottunk végre. 22 óta kidolgoztunk olyan rendszereket, szabályzatokat, amivel megvalósítottunk most már. Azért 4 évben startupunk valami elég vitális, többi meg dolgozik, hogy vitális legyen, illetve nagyon sok olyan projektet, olyan beruházást csináltunk meg, ami enélkül nem lett volna lehetséges. Éreztem volna egy nagyon dinamikus a fejlődésünk. Nyitottunk STEM irodát, amit titeket is érintett, például nyári tábor formájában. Szervezünk például Minecraft tábort, ha valakit érdekel. Egyhetes rendező az egyetemnek, pont a Neumann karán, vagy a Pandó karán, ha valaki ebbe szeretne bekapcsolódni. De nagyon sok időt, energiát áldoztunk például diverzitásra, vagy ilyen diversity célokra. Az egyetemi külföldi hallgatóknak a létszáma az nagyon dinamikusan nő. Nyitottunk Kenyában a Borzairodát például, ez se annyira ismert tény rólunk, és nagyon sok mindennel foglalkozunk. Középiskolák felé kidolgoztunk új lehetőségeket, egy partneriskola hálózatot, és érettségi felkészítőt tartunk, tehát mind olyan dolgokat, amiket ideig nem csináltunk. Most már mi is beleszagoltunk abba, hogy mi magunk hogyan tudunk fenntartani középiskolákat, ha valaki nem követte volna híreket. Az 5. kerületi Színjei Mása Pál Gimnáziumnak és az Orhidea tagiskoláknak, vagy bocsánat, általános iskola és középiskolák rendszernek is mi vagyunk a fenntartói, illetve hát szeretnénk további ilyen mély partnerségeket is kötni, erre is megvan minden lehetőség. Azért próbáltam így érzékeltetni, hogy látszódjon honnan hova jutottunk el ez alatt a 2,5 év alatt, azért van már pár ősz hajszállam, illetve inkább szakálszállam, mert hajszállam az egyre kevésbé van, de azért sokat dolgoztunk ezen. Maga az Óbudai Egyetemről ennyi. Ilyen, ha valakinek van kérdése, akkor természetesen nyugodtan tegye ezeket fel. Az informatikai karról beszélnek egy picit, jelenleg 2200-2300 közötti aktív hallgatói létszámmal rendelkezünk. Ez mondjuk 4 évvel ezelőtt olyan 1600 volt, tehát egy pici dinamika azért nálunk is megfigyelhető, és nagyon nagy mértékben bővítjük a palettánkat. Mérnöki informatikus és üzemmérnöki informatikus képzéseket kínálunk szinte minden képzési formában, mert pont most az esti képzésünket azt kivezettük, de a levelező és egyéb formátumokban elérhetőek ezek az alapképzések, illetve egyre nagyobb a mesterképzési kínálatunk. Idén februárban elindítottuk az adattudomány mesterképzést is többek között, úgyhogy most már mérnöki informatika, gazdasági informatika, kórháztechnika és orvostechnika, kiberbiztonság, adattudomány, alkalmazott matematika, mesterképzési portfólióval rendelkezünk, elég jövő, ebből 4 mesterképzés az utóbbi másfél évben hoztunk létre. Amit tényleg mi hoztunk létre, és utána végezünk országban. Ennyit a karról, nagyon sok olyan specializációnk van, amit érdemes, értékes megfigyelni, fölvenni, hogyha valaki hozzánk jön. Erről Big Data, mesterséges intelligencia, ezek mindig az alapképzésen elérhetőek, vadonatúl tantervünk van. Nagyon fontosnak gondoljuk a social skill-eket, amikor hozzájön egy munkáltató, hogy milyen a képzés, hogy még mondjak róla valamit. Igénytámasztóként 2 dolgot szokott nekem mondani. Tudjanak angolul, meg tudjanak csapatba dolgozni. Hát ez mindig az egy kicsit dilemma, hiszen mi informatikus, illetve mérnök profilú szakembereket képezünk,
Úgyhogy hát kicsit át kellett ezt gondolnunk, meg is csináltuk az új tantervünkben, már van egy egész olyan ág, ami ezt a skillsetet fejleszti a magyari hallgatóinkban, remélem elmondani. Úgyhogy ezek vagyunk mi, és nem állunk meg, továbbra is bővülni fogunk, remélem, hogy majd meg tudunk győzni titeket arról, hogy miket választatok. De visszakanyarodva a témára, csomó ilyen száraz diám van, ami annyira nem, talán nem köti le az érdeklődéseteket, vagy nem annyira fancy. Egész egyszerűen vannak olyan fundamentumok, amiket ki kell mondani, mi ez a mesterséges intelligencia. Azért manapság ezt nem mindenki tudja, vagy sokan nem tudják. Én nem tudom, mi az a mesterséges intelligencia manapság, olyan mértékben változik a paradigma, hogy nap nap új definíciót lehetne alkotni. De azért, ami általánosan elfogadott szabályrendszer, az itt található. Mivel kérték, hogy medtechről is beszéljek, orvostechnikáról, nem lehet elkerülni azt, hogy valahogy definiáljuk. És itt felhívnám még egy dologra a figyelmet. Igazság szerint ebben a témakörben és egészségügyi AI-s fejlesztésekben nem a technológia fontos vagy a kérdés. Ez egy másodlagos dolog. A jog, meg az etika a sokkal fontosabb. Meg a tanúsítási rendszer, engedélyeztető és szabályozási kérdések, ezek határozzák az iparágnak a mindennapi tevékenységét. Ma Magyarországon éppen egy nagyon nehéz helyzettel néznek szembe a vállalatok, meg mi is. Változott az EU szabályozási környezete, ami óriási kihívásokat állít a kiberbiztonság és orvostechnika oldaláról a cégeket. Amikor beszélgetünk egy fejlesztésről, akkor valójában az esetek 95%-ában erről beszélgetünk, nem arról, hogy milyen típusú modell fog futni annak a rendszernek az agyában. Jó, azért beszéljünk egy picit arról, hogy AI, tehát alapban egy neurális hálózat szokott lenni a leggyakoribb megjelenítése, vagy amikor prezentálni szoktuk, hogy mégis mit jelenthet ez az etikus terminus. Ugye itt fel is van vetítve egy AI. Valójában ez egy nagyon egyszerű dolog. Nulla tudatosság van benne, ez matematika. Aki szeret matekozni, az ezt szeretni fogja. Konkrétan ez egy mátrixszorzás, még konkrétan egy tenzorszorzás valójában, amit itt láttok. Mondhatnék, hogy elérnék szavakat találni, hogy ez egy mátrixok, vektorok lineáris kombinációja, nem mondjuk ilyeneket, is mondtam. A végeredmény pedig az, hogy a 3 az miért pont 3, és ennek mekkora valószínűsége. Igazából ez egy nagyon egyszerű történet, nagyon egyszerű dolog, szorzás-osztás. Ennyi van benne, semmi nem tud többet, csak sokkal belőle. Sokszor elfelejtik, és hogy magasabb felkölt célt tesznek, vagy tűznek ki maguk elé az emberek, hogy mégis definiálják valahogy. De nagyon atomi egységekből nagyon sok van együtt, és ebből szervezünk egy hálózatot, gyakorlatilag ez az, amiről beszélgetünk. A probléma nem ebben van, ha orvostechnikával akarok foglalkozni, hanem abban, hogy egy ilyen hálózatban nem tudom megmondani, hogy miért mondtad 3. És ha nem tudom megmondani, hogy miért mondtad 3, akkor én azt sem engedném magamon, hogy vágjon, vagy megdöntsen engem például egy olyan irány, ami döntést hoz, vagy akár ő értékelje ki a leleteimet. Mindig azt kell mondanom, hogy az orvos értékelje ki, hogy ő az a döntést, persze a döntés nem mutatásból lehet ilyet mondani. De még nem tudom tisztán megmondani, hogy ő miért döntött így, miért hozta meg azt a döntést, hogy ez 3, addig a jog nem igazán engedi, hogy milyen rendszereket használjunk élesben. Mindig ugye odaértünk el, hogy az orvosnak úgy mond egy véleményt, aztán az orvos majd felülbírálja, vagy elfogadja, de jogi felelősség az orvosnál. Alapból milyen típusú rendszerek léteznek? Van a felügyelt tanítás, nem felügyelt tanítás, és megerősítés és tanítás. Emellett még van nagyon-nagyon sok olyan téma, vagy földrated learning, vagy honnan szerzünk az adatokat, stb., ami fontos. Alapból ezek a nagy témák vannak. Nem megyek bele, hogy mi mit jelent, csak ha van kérdés, vagy van igény. Tök mindegy, melyiket használjuk. Nem ez a lényeg, megint csak az adat a lényeg. Hogyha jó minőségi adatom van, akkor bármelyiket használhatom. A jó minőségi adatomban is van egy szakértő, aki az adat alapján megmondja, hogy az az adat mit jelent, akkor ebbe az irányba megyek. Hogyha nincs ilyen szakértő, akkor ebbe az irányba megyek. Ha meg ötletem nincs, merre kéne menni, akkor ezt csinálom. Igazából ilyen egyszerű. Mi egy laborban, egy fejlesztés során megnézzük, milyen adatunk van, az adatokat interpreteljük, értelmezzük, és kinyitjuk egy cheat sheetet. Milyen adatom van, van-e hozzá szakértő véleményem, hogy ez mit jelent, ha nincs, akkor ezt csináljuk. Ha van, akkor meg azt csináljuk.
Gyakorlatilag ilyen egyszerű egy fejlesztésnek a lekezelése. Majd mutatok konkrét példát is egyébként ezekre. Ezt átugrom, mert szerintem fölösleges, de egy ilyen cheat sheet körülbelül így néz ki, hogyha egy hálóstruktúrát szeretnénk nézni. Ezek jelentenek valamit, nem csak ilyen misztikumok. Mondjuk egy statisztikai módszertanok szerint ez egy klasszifikáció, ugye azt jelenti, hogy valamilyen szinten, vagy valamilyen szempontból csoportosítom az ott lévő adatokat. Mondjuk a kékeket meg a pirosokat el tudom különíteni, hogyha meg tudom határozni kékeket, pirosat. Ha pontosan tudom, mit jelent az, hogy kék, meg tudom azt, hogy piros, akkor visszamegyek, akkor ezt használom. Ha tudom azt, hogy hát ezek valahogy különböznek egymástól, de nem tudom pontosan, hogy melyik mit jelent az, hogy kék, mit jelent az, hogy piros, akkor ezt használom. Tehát körülbelül így szokunk mi is eljárni, nincs ebben semmi misztikum, csoportosítási lehetőségek, jóslási lehetőségek, ezek is csoportosítási lehetőségek. Ezt általában osztályozásnak szoktuk hívni, ezt meg csoportosításnak, ezt becslésnek, vagy predikciónak, vagy regressziónak ki akárhogy szeretne hívni. Ez a lineáris regresszió, ez egy elég egyszerű dolog, bárki meg tudja csinálni. Aki nem akar matekra foglalkozni, és van egy adott sorra, amiben vannak ilyen pontok, és ide behúz egy vonalat, akkor kész. Ez egy lineáris regresszió. Elvégezte a munkát. Hogyha ide rajzol még egy pontot, akkor már körülbelül tudja, hogy a sokassághoz képest ezen a vonalon mit jelent a vonaltól lévő távolság, ezt meg tudja mérni akár egy vonalzóval, megcsinálják egy lineáris regressziót. Nem egy olyan ördögőség, csak nyilván matematikailag meg kell magyarázni, hogy ő miért döntött így. A adatok tekintetében ez is elég száraz dolog, de azért érdemes belemenni. Ha nincsen jó minőségű adatom, nem tudok kijelözni, vagy nem tudok adattudományt csinálni. Ahhoz, hogy tudjak ilyeneket végrehajtani, de ez mindenre igaz, ahhoz jó minőségű adatokra van szükségem. Ezért mondják azt, hogy az adat az a jövőnek az olaja, anélkül egy tapottat nem tudunk lépni. Ugye az EU-ban vannak ezzel némi problémák, van egy ilyen szó, hogy GDPR, aki hallott róla, vagy aki szokott vele dolgozni, azt tudja, hogy ez mit jelent. Brutális versenyhátrányban Kínához meg Amerikához képest. Ezt jelenti egyébként, hogyha csak a mesterséges intelligenciának a felhasználását nézi, nem pedig az emberi jogokat. Az emberi jogokat is figyelembe veszi, akkor az azért egy jó dolog egyébként. A minőség-mennyiség hozzáférhetőség ez egy kulcs momentum lesz, azért jogatok mindenkit azzal, hogy európai szinten vagyunk brutálisan lemaradva, hiszen a tech cégek, meg az adatgenerálás nagy része nem így történik. Ha valaki elzárja a ChatGPT-t, akkor vége van. Nincsen, amivel tudjuk értesíteni. Pontosabban van, valaki hallott a PuliGPT-ről, ami egy magyar fejlesztés, egyébként a Nyelvtudományi Intézet hozta létre. GPT-2,5-lel, vagy 5 évvel ezelőtt, mielőtt bárki hallott arra a ChatGPT. Tehát ilyenekkel Magyarországon foglalkoztunk régen, csak nem volt az számítási kapacitás, amivel lehetett tanítani. Most már ilyen is van Debrecenben, a Gondor, KIF-nél, ez egy informatikai fejlesztési ügynökség, aki szintén érdekes projekteket futtat, akár diákok számára és középiskolás diákok számára is érdemes akár nézni. Jó, ami ezzel szerettem volna mondani, milyen kihívások vannak, vagy problémák, kihívások, amit lehet hangsúlyozni, és ebből talán robosztusság meg a fagyasztás az, ami egy érdekes kérdés. Ugye minden beteg, minden betegség más és más. Ha elkészítek egy modellt, és ennek a modellnek a betanított adatrendszerén, logikáján, vagy pedig az adatokban nem jelenik meg az a bizonyos beteg vagy betegség típus, akkor az a modell, ez a döntéstámogató rendszer arra nem fog tudni helyes választ adni. Ez egy nagyon fontos, például ez a probléma, vagy a katasztrofális felejtés, amikor rá akarok tanítani engem betanított modellre, ezek a metekben nagyon-nagyon hangsúlyos problémákat szoktak jelenteni. Ha rátanítok, akkor elrontom gyakorlatilag. Rosszabb lesz a döntéshozása a már elért jó minőségű döntéshozásnál bizonyos esetekben. Ha előtte nagyon pontosan tudod valamit diagnosztizálni, és rátanítok, akkor azt, amit korábban nagyon pontosan tudod, már kevésbé pontosan fogja tudni, de legalább valahogy fogja tudni azt az új esetet is, amire rátanítottam. Jó. Átláthatóság, mondja ezt a döntéshozatal, ezért nincs az, amit mutatni fogok, hogy egy ilyen robot ma még nem tud egy embert megműteni, jól fogja is tudni. Ezzel is foglalkozunk egyébként nálunk. Szóval érdemes követni a dolgainkat. Átláthatóság, magyarázható döntéshozatal, az konkrétan azt jelenti, hogy egyszerűen matematikailag képtelenek vagyunk megmagyarázni, mivel statisztika
statisztikai alapon hozzák a modellek döntéseket, hogy pontosan mi alapján mondta el a következtetést. Nyilván ti is játszottatok majd a ChatGPT-vel, vagy valamilyen más ilyen modellel, és lehet, hogy kipróbálta azt, hogy magyarázza, hogy hogyan hoz döntést. Elég sokat nyomkodjátok ugyanabban a témában, akkor most egy modellverzió még nem hűlt el annyira, hogy megint frissíteni kelljen. Most olyan 19 kérdésig nem mond hülyeségeket, azonos témájú kérdésválasz esetén. Ezt kipróbáltam 3-4 napja, nem tudom, hogy ezeket frissítettek-e. Utána kezd el beakadni neki és hülyeségeket mondani, még elfelejteni a kontextusnak az elején. Meg tudja magyarázni, hogy szerintem miért hozta azt a döntést. Ha valaki nem tudja pontosan a matematikáját, és nem tudja, hogy a modellben ugyanaz a matematikai folyamatok, akkor kénytelen azt elhinni. Tehát hogy valaki odajon hozzá, mint egy ember, azt mondja, hogy így már rá, hogy ez így van. És én felteszem a kérdést, hogy ezért biztos így van-e. Nagyon félek abban a társadalmi szinten, hogy lesznek olyan emberek, nagyon magas minőségű, képességű emberek, akiket majd 20 év múlva be kell zárnunk a ketrezben, mert ő meg tudja csinálni fejét azt a mátrixolódást, és le tudja ellenőrizni, hogy átcseszelnek például az éjjel. Amikor a ChatGPT-vel elkezdem megmagyaráztatni, mondja már nekem, hogy hoz döntést, akkor nagyon szépen elmagyarázza, és hogyha én szakértő vagyok a témának, meg tudom ítélni, hogy a magyarázata, az jó volt, ahogy nem, de nem vagyok szakértője, nem tudom megmagyarázni. És az a baj, hogy ebben sincs semmi tudatosság, egyszerűen a logika mögött áll az attention mechanizmus, annak az a célja, hogy a leggyakoribb kontextus dobja ki. Tehát el akarja nekem, ki akarja az én kíváncsiságot, vagy vágyomat elégíteni, hogy meg tudja magyarázni nekem a problémát. Elég sokat kérdeznek, hogy de miért ez, mondd már rám, hogy csinálja, miért csinálja, akkor előbb-utóbb meg fog zavarodni bele, és elkezd hülyeségeket mondani, mert megzavarom a belső logikáját. Tehát ő el akarja nekem magyarázni, hogy mi történik, és ha picit is hiba csúszik ebbe a magyarázat, és nem vagyok szakértő, akkor átvettem. A jogi felelősséget én vállalom azért, hogy generáltam valamit. Én napi szinten használom. Tehát semmi álszentség nincsen, előfizetésem van, nagyon sokat dolgozok vele, privát céges iratokon vagy egyetemi iratokon nem, mert az kiberbiztonságilag egy eléggé kétes dolog, de nagyon sokat lehet vele tanulni vagy fejleszteni, API-on keresztül, alkalmazásprogramozási területen keresztül igénybe venni. Nagyon brutálisan jó dolog. Egyáltalán nem tételen, hogy kötelező hogy használni kelljen, csak azt kell megérteni, hogy a jogi felelősséget az vállalja, aki használja. Esetleg, hogyha kiskorúak vagytok, a jogi felelősséget azért, hogy valami generálta fel, és nem is kivállalják. Ez elég kevesző. Jó, és tovább megyek, mert ez annyira probléma. Az EU felismerte ezt a kérdést. Komolyan az Európai Unióban egy valamiben brutál innovatívak vagyunk, az a szabályozás, reguláció, piacmegosztás. Ezt kellene exportálnunk, de sajnos technológiában annyira nem tudunk előre menni. Ugye Big Tech, Apple AI, OpenAI, Microsoft, ezek mind messze-messze más lehetőségekkel rendelkeznek, mint a most kompetitorok. Sajnos. Viszont ebben nagyon jó az EU, és ez az egyik nagy értékünk, vagy ez az, ami egy jó európai állampolgárnak lenni, hogy az emberi jogokat, azokat előbbre becsüljük, mint a piaci jogokat. Ez nekem megmutató dolog. Picit jó, szerintem ezeken is tovább megyek, ezt benne hagytam, ezt a képet. Azért ez az egyetlen ilyen véres dolog. Látjátok itt is, hogy még elég régi már Windows nem tudom hány kiakadt, akkor robot összekaszabolt a páciens. De tényleg ez a helyzet, hogy a nettekben nem lehet semmit kivinni a piacra, semmi nem nyújt ember, de semmi nem adhat olyan döntést, ami mögött nincsen tanúsítás. A tanúsítás azt jelenti, hogy valamilyen szabálynak, valamilyen szabályrendszernek mi megfelelhetünk. Ez a szabályrendszer általában elég komplex, úgy hívják, hogy Medical Device Regulation, vagy pedig IVDR, ez a medikai támogató eszközöknek a regulációja. Azt jelenti, hogy egy összefoglaló szabályrendszerben készülékükben van sorolva a csoportokba. Egy egyszerű diagnosztikai eszköz, ami alapján mondjuk egy orvosi minőségű alkoholszonda, ez egy egyszerű class device,
többször megoldani, és elkezdett keverni szavakat. De ez egy egyszerű orvostechnikai eszköz, egy alacsony kockázati kategóriában van besorolva, de arra is ugyanezt a regulációt és ugyanilyen tanúsítást ezt el kell végezni. Mi ezzel a közti probléma, hogy ha orvosi minőségű döntéshozatalt segíteni, megfordítja az orvos az alkoholszont, és ez alapján ő döntést hoz, hogy már pedig neki gyomormosást rendelek el, akkor az már egy döntéshozatalt segített elő, máshol kell besorolni. Hogyha Penny Marketben veszek egy alkoholszondát 2500 forintért, azt nem. Annak is van céltanúsítása, csak annak a játék kategória, a Mici Mackó céltanúsítási dolog. A Mici Mackó bármú céltanúsítás, ez körülbelül az, mint a Penny alkoholszondának a tanúsítása. Amikor viszont már konkrétan beavatkozok, tehát sebészeti roboton van, amit ugye orvos irányít, arra egy sokkal komolyabb reguláció vonatkozik. Onnan indultunk a mostani néhány hónap mögött, majd össze fog ez a kettő érni. Ezzel a cikkel indultunk el. Ezt tudjátok, hogy keletkezett? Valaki tudja? Ez egy Exile 2017-ben publikált cikk. Ez a cím, hogy Attention All You Need, az eredeti 2017. június 12-én jött létre. Ami hajtja a GPT-t, az itt van leírva. Ez az attentionalizmus. Gyakorlatilag én nagyon így vagyok rá, valami őszintén, hogy nem voltam ennek a dolgozatnak társszerzője, több százalék hivatkozás van rá. Hát az akadémián ezért mindig dívik, hogy hivatkozásokban mérjük a teljesítményünket, de persze jó értelemben vagyok, motiválva, hogy egyszer én is vagyok. Na de hogy keletkezett ez? Konkrétan a társszerzők most már szétszórodtak a világon össze-vissza, de akkor még olyan kis vállalatoknál dolgoztak, mint a Meta, ugye aki fönntelt a Facebook, Instagramnak hasonló kis platformokat, Google, meg itt ott dolgoztak, ezek az urak hölgyek elmentek kocsmázni, és akkor beszélgettek arról, hogy mi a francia nem jó az LSTM. Ez egy másik modell, hogyha kevés az adatot, akkor még mai napig szövegfeldolgozáshoz, megértéshez általában egy STM alapú választot szoktunk használni. Ez egy idősor alapú felismerő hálózatot, és akkor belemenni. De miért nem működik igazán jól? A szakértői rendszerek jobban működnek, mint ezek az ilyen modellek. Két dolog miatt, egyrészt nem modell ez az attentionalizmus, aminek a technikai részletében nem megyünk el, mert elég hardcore és nem kerül az időben. A másik pedig az adatmennyiség. Ez a két kulcskérdés. Az, hogy az OpenAI egy ilyen adatszetet tanítanően rendelkezik, vagy amikor tanítunk egy felültetői modellt, ez a kulcs az egésznek, és ez a mechanizmus. Ez mit csinál gyakorlatilag? Vagy így igazán egyszerűsítve. Amikor beszélgettek a ChatGPT-vel, szoktatok ilyet gondolom. Aki nem csinálja, ezt csinálja, mert érdekes. Ha beszélgetek a ChatGPT-vel, akkor ő azt csinálja, hogy a általában feltett kérdés alapján, a fogásra holnap, tehát azt mondja, hogy hát nem tudom, hogy nézz utána, nincs hozzáférés az internethez, de fölteszel egy olyan kérdést, hogy nem tudom, mikor született Petőfi Sándor, akkor így elkezdi kibontani a választ, aztán jól be kell neki a prompt engineering-nél állítani azt, hogy a promptot jól be kell fogalmazni, hogy nem kell felsorolás, vagy nem kell neki a bullshit, hanem mondja már pontosan, hogy mire vagyok kíváncsi. Ezt így jól be kell neki állítani, de mit csinál? Gyakorlatilag a leggyakoribb az adathalmaz, amit tanítottam, abból a leggyakoribb egymás után összefüggő kontextust próbálja meg kihámozni. Végig nyálazza azt az adathalmazt, nem az adathalmaz, bocsánat, a betanított modellnek a súlyfüggvényét, vagy a vektoradatbázist, amit használnak hozzá, és megnézi, hogy van egy ilyen kérdés, ezt kielemzi, és megnézi egy vektornak gyakorlatilag az értékét. Ez a vektor, ugye ez egy matematikai vektorokról már tanultuk, ugye? Mi az, hogy vektor? Tehát ez egy őrült hosszú vektor, amiben számok vannak, különböző számok, attól, hogy milyen vektorokat használjuk, 0 és 1 között, mínusz 1 és 1 között, vagy valahogy beállítva, és ebben a vektorodatbázisban, most leegyszerűsíteni mondom a természetesen, ebben a vektorodatbázisban gyakorlatilag egy ház szám van benne. Petőfit széttöri valahogy, úgy Petre meg Őfire, fogalmam sincs, csak mondtam valamit. Ez a pet, ez egy darab tokent fog jelenteni, és a kontextus meg a tokenek közötti összefüggések
súlya alapján ő kihoz egy eredményt, ő kihoz egy választ a kérdésekre. Gyakorlatilag statisztikai alapon az általa tanult adathalmazban a leggyakrabban összefüggésbe kerülő kontextusok, szófordulatok tekintetében. Ugye milyenek a kulcsok? Az adathalmaz, megint ugyanoda jutunk vissza. Az adathalmazodban neked hiteles adatok vannak, jogi szakértő van, de például a magyar közlöny, az egy nagyon jó adathalmaz. A magyar közlöny nagyon jó minőségű adathalmaz, mert Magyarország kormánya vállalja az a jogi felelősséget, ami ott megjelenik szöveg szinten. Nagyon jó minőségű adathalmaz. És nagyon sok kontextus van benne, hogy döntések vannak benne, logikai összefüggések, jogi összefüggések. Ha valaki egy jogi GPT-t össze akar rántani, és gondolom van olyan köztetek, aki játszott már azzal, hogy egy saját GPT-t felhúzott, és ez alapján csinál hozzá egy adatbázist, a magyar közlöny kiváló arra, hogy mondjuk a magyar jogértelmezést segítsen. Az ott lévő kontextus összefüggések azok nagyon jó például. Ugye úgy kanyarodunk így vissza a mettekre, hogy ha elfogadom egy szakkönyvnek a tartalmát, egy cikknek a tartalmát, és feltöltöm egy ilyen rendszerbe, akkor az orvosi döntéshozatalt elő tudja segíteni. Mint egy élettani kondicionál, azt kérdezem meg, mi van akkor a szaporával a szívem, mert fáj a bal vállam, izzadok és halálfélem magad, akkor magamtól is kiköpöm a szívinfarktus, és gyorsan keresem egy orvost, de a szakértői rendszerben igazán a föltanított életemi könyvek alapján ezt könnyen ki tudja deríteni. Ugye ez a kulcs. Megint az a könyv, az mikor készült? 1970-ben nem biztos, hogy azzal kéne tanítani a modern, átnézzük a fejlődött az orvostudomány. Ugye ezek azok a nüanszok, amit ennyire meghatározzák a dolgokat. AI, programozás. Amikor csináltuk az új tantervet, készítettük az új tantervet, másfél évvel ezelőtt álltunk neki, azt mondom a kollégának, hogy most már ne 5 éves, vagy nem 3 éves ciklusokra gondolkozzunk, hanem ilyen 2,5 éves ciklusokra gondolkozunk. Aztán kijött a Copilot, meg kijött a GPT-3,5, én azt mondtam, hogy 1 éves ciklusokra kell gondolkozni. És ma azt mondom, hogy napi ciklusokra kell gondolkozni. Mindjárt meg is nézzük azt a libit, amit raktam. Egyszerűen olyan szinten írja felül az informatikai szakmának a keresetét, hogy az bődületes. Korábban azt mondtuk, hogy képezünk egy olyan mérnököt, aki mérnöki szemléletmóddal rendelkezik, és ezért vállalja a felelősséget. Átlátáson a rendszer szemléletben megérti a logikáját a rendszernek, amit el kell készítenie, és mondjuk 70%-ban programozik, 10%-ban dokumentál, 20%-ban tesztel. Csak arányokat mondtam, mert még nyilván meg kell odaérezteni egy-két dolgot, hogy kávézni 3%-ban, el is képezzük azért a hallgatókat, de ezek voltak az arányok. Most azt mondom, 20%, max. 20% programozási tudás kell hozzá, ez kép kell hozzá, és 60% tesztelés. A dokumentálás az maradt ugyanannyi, vagy lehet, hogy a tesztelés és a dokumentálás közötti arányok megváltoztak. Mert naturális nyelven el fogjuk tudni mondani neki, most el tudjuk mondani neki, hogy mit programozzol le. Jelenleg ezekre a rendszerek úgy néz ki egy feladat megfejtése, persze egyszerű dolgokat tudnak, de néhány éven belül fognak komplex dolgokat is tudni. És jelenleg úgy néz ki, hogy készítenek egy függvényt, ilyen meg ilyen tulajdonságai legyenek, ezek a bemenetei, ez az elvárt kimenete. És kidobta a kódot. Ha valaki nem érti meg azt a kódot, akkor simán át tudja verni, és nem tudja debugolni. Ezeket tudni programozni. Nem azért, hogy kódolni. Ez az elmúlt 1 éven belül történt. Tehát éppen egy paradigmaváltás van ezekből a rendszerekben. Most csak informatikáról beszélni, nem beszélek építészmérnöki tudományokról, vagy grafikai tudományokról, nem raktam ide, és most túl sokat is beszéltem erről a szlájdról, de 3-4 hónappal ezelőtt láttam egy olyan rendszert, amiben egy kocsmában készült képből tud generálni esküvőfotókat. És basszus, jobbakat tud generálni, mint a mi esküvőfotóink voltak a feleségekben. Nem durva. Tehát azért aggódnék az ilyen jellegű szakmákért. Jó, ebben nem megyünk bele, halucináció. Lehet, hogy érdemes belemenni, amikor azt mondtam, hogy elkezd hülyeségeket beszélni, hogy elkezd logikátlanul érvelni. Ez a halucinációnak a jelensége, hogy mindig nem lehet teljesen jól kiszűrni. Egy csomó olyan probléma van, ami abból jön, hogy
az nagynyelvi modellel párhuzamos nagynyelvi modellt futtatunk, hogy a nagynyelvi modell igenelet válaszait mielőtt megjeleníti a felhasználó előtt, ellenőrizze le, hogy nincs benne violation, meg a promptot ellenőrizze végén a nagynyelvi modell, annak a tekintetében, hogy valaki nem megkér valami csúnya dolgot, hogy csináljon meg. Szóval ezekben a tekintetekben ez a rendszerben nem igazán segíti elő a hallucinációval való megküzdést. Jó, hát nem megyek bele, mert azért mindenki tudja, inkább még azt mondom, hogy a robotikára meg térjünk vissza. Az országban egy elég egyedülálló kompetenciával és eszközparkkal bíró robotikai laborra rendelkezünk. Ez egy kutatóközpont. Nagyon sok mindent csinálunk, de most mi is rálátunk nálunk, és a hot topic az Embodied AI. Ez olyan videó fog szólni, ami 3 napos videó. 3 napos. Mi is ezzel foglalkozunk, hogyan lehet robotokat kontroll rendszerét kicserélni például AI-s komponensekre. Ez egy leggyakoribb téma most, meg mi is elemezünk. A legtöbb szakdolgozó témák az most nagy modellek azoknak a használata, nagyon izgalmas dolgokat lehet belőlük kihozni, és kijöttek az ilyen natív támogatású rendszerek, amikor annyira nem kell értened a mögöttes matematikát, mert ott egy könyvtár, ami elmagyarázza, hogy körülbelül mit csinál, és tudod használni. Ugye ezzel már egy kevésbé gyakorlott rendszerfejlesztés tud mit kezdeni. A robotikai laborunk az abból a szempontból is egyedülálló, hogy orvosi robotikával szinte egyedülállóan foglalkozunk az országban. Nálunk van Da Vinci sebészrobot, fejlesztőrendszer. Ugye 4 nagy kórházakban most már van Da Vinci robot, amivel lehet műtetni magát az embernek, hogyha azt választja. De hogy ebben lehessen kutatni, vagy be lehessen avatkozni egyetlen robotba, az csak nálunk van az egész országban. Itt is, ha megnézitek, például ez egy egészségügyi robot. Ezt olyan rendszerekre tanúsították, vagy szabályoztatták be, amikor az emberbe például bele kell csavarni egy csavart. Ez a 4 robot, és van ő, meg ő, és ő, olyan dolgokat csináltak, egy gerincsebészeti setupot állítottak fel, készítettünk egy fantomot. Ez a fantom készítés egy elég izgalmas dolog. Aztán ez a fantomnak, amikor valamiről leképezünk anyagkitelesen, meg logikakitelesen egy eszközt. Mondok egy példát, egy emberi medencét le akarunk képezni, nem azt csinálunk, hogy szerzünk egy holttestet, hanem csinálunk egy fantomot, vagy készítünk egy fantomot, 3D nyomtatással, egyedi alapanyagok kutyulásával, bekeverésével, és anyagkiteles fantomokat szeretünk használni, aminek az anyagi minősége nagyon hasonló. Azért el tudjátok képzelni, hogy ami egy betonmodellen fúrnánk bele a csavarokat, az nem olyan lenne, mint hogyha egy gerincmodellbe akarnánk befúrni a csavarokat. Ha meg gerincmodellbe fúrnak be, akkor meg az legyen olyan anyagi minőség, olyan szilárdság, olyan tapintású, mint a valós emberi gerinc, hiszen azon kell meg dolgozni. Fantomkészítésben semmiképpen járunk ezen a dolgon. Az eszközparkunk folyamatosan változik, már nagyon nagy a kihasználtsága, meg a megbízási rendszerünk. Nagyon sok hallgatóval dolgozunk ezeken a helyeken, hogy gyakorlati ismereteket szerezzenek. Ezt kihagytam, hogy ez óvnának az erőssége, hogy nagyon nagy a labor és a gyakorlati óraszámunk, a projektfeladat óraszámunk a többi intézményhez képest. Tehát ha valaki jön hozzánk, akkor kezdetétől benne a laborokban, és ott csinálja a dolgait. Jó, még van egy pár ilyen, meddig van idő? Ezt megpörgetem és kihagyok egy jó pár szuper izgalmas dolgot. Egy robottal, AI segítségével felismerünk egy üveglemezt, és ezért ezt el tudjátok képzelni, egy ilyen világos környezetben egy általános üveg valamit ismerjen már fel egy robot. Vegye fel úgy, hogy nem tudja el, és nehezebb a dologban. Mi is AI-t használunk ehhez, egy ilyen feladat megvalósításához, de ezt át tudom. Egy másik kutatóközpont, én is ebben a kutatóközpontban tartozom, és jelenleg ezt az ágat én vezetem. Az én kutató mini csapatom az, aki foglalkozik diabétes cukorbetegség AI házasításával. Az Óbudai Egyetem rektora alapította, a jelenlegi rektora ezt az életemi szabályozási kutatóközpontot, és mai napig ő vezeti. Én ezt a szakágat vezetem jelenleg. Jó, ez egy nagyon izgalmas terület, és órákig tudok beszélni róla, úgyhogy annyira nem fogok, de a cukorbetegség területén egy dolgot mondanék. Én azt szeretem, hogy gyakorlati problémákkal foglalkozunk, tehát a valóságban is lehet használni azt a rendszert, amit kifejlesztünk.
Mondok egy konkrét példát. Tehát ne csináljunk már olyan rendszert, ami több százezer forintba kerül, mert a legtöbb család nem engedheti meg magának, hogyha több százezer forintért kell venni havonta valamit, esetben nem is finanszírozó már. Olyan rendszereket fejlesztünk, amit hétköznapi felhasználók hétköznapi árakon tudnak használni. Ezért például az egyik új nélküli kísérletünkben olyan kartátot használunk bemeneti adóforrásnak, ami 6000 forintba kerül. A képen látható ábráról nem fog beszélni, de amiről fogok, az ez. Az egyik izgalmas területünk most fizikai aktivitás és vércukorszint változás összefüggésének az elemzése valós adatokon, magyar adatokon, nemzetközi adatokon, mi magunk is etikai engedély birtokában természetesen végzünk ilyen jellegű kísérleteket, és publikálunk a témakörben, meg szoftverfejlesztünk, tehát ezekkel a rendszerekkel dolgozunk, és nem megyek bele, hogy mi van, egyébként LSD-en kotyog benne, mert nem kell hozzá megjelenni modell, vagy bármi hasonló bonyolultabb dolgot, de idősorosokat az bőven elég, és itt is látszik, hogy mi a kimenetünk, gyakorlatilag van fizikai aktivitás, nincs fizikai aktivitás. Itt mi szakértő validálással rendelkezünk, a menetünk pedig egy okos eszköznek, egy viselhető eszköznek, vagy nem okos, de viselhető eszköznek bemeneti adatsora, meg egy folytonos vércukorszint mérő szenzor, ami egy cukorbeteg általában a hasfalára applikál föl. Ha valaki cukorbeteg közvetlenül ugyanilyen beszerek, vagy a karjába hordja, attól függ milyen cégjelenségről van szó. Ezzel a két adatsorral, meg egy okostelefonos lépésszámlálóval fejlesztünk egy olyan rendszert, hogy meg tudjuk mondani, hogy van-e fizikai aktivitás, vagy nincs. És ez egy másik rendszerünknek szolgál bemenetéül, amikor előre becsüljük a vércukorszintet 3 órára, hogyha ezt a fizikai aktivitás tényt tudjuk, akkor az előrejelzésünk sokkal pontosabb. És nagyon fontos, hogy előre tudjuk jelezni, hogyha valaki az átlagtól eltér, mondjuk egy gyerekről van szó, 3 perc trambolina leugrálja a vércukorszintjét nullára, nem nullára van, akkor belehalna, de mondjuk úgy 3 minimum per liter környékére, vagy már egy eléggé problémás állapot. És nagyon fontos az, hogy előre tudjuk jelezni ezeket a folyamatokat, és kellően gyorsan tudjuk rá reagálni. Sem megyek bele a szabályozási kérdésekbe. Még ezt benne hagytam, ez nem volt annyira véres. Az az egyik területünk, éppen megreformáljuk a rákkezelést. Ezt olyan szinten tudom mondani, hogy naponta azon aggódunk, hogy a Mayo Clinic vagy Johns Hopkins Amerikában még sokkal több pénzre vannak kapacitása, mikor fogja az egészet leutánozni és kvázi lenyúlni. Itt is mi volt a célunk? Kemoterápiával dolgozunk, ami nerágocson. Nagyon sajnálatos, valaki rossz indulatú rákbetegségben szenved, de Magyarországon ez egy nagyon jellemző probléma. A másik probléma az pedig az, hogy biológiai terápiát, a magyar egészségügyi ellátórendszerben még az európai vagy világszinten se képesek finanszírozni. Biológiai terápia alatt azt értem, hogy most nagyon fancy. Kiveszem az emberi immunsejtjeit, génmanipulációval megszerkeztem, hogy szenzitív legyen arra a fajta rákra. Elsősorozom, visszainjektálom a véráramba, megtámadja a tumort, és jó esetben el is pusztítja. Jimmy Carter, amerikai elnök, valaki tudja, aki volt, valaki nem, még él egyébként 96 éves talán idén. Ő egy nagyon rossz indulatú vagyonmeletben szenvedett, és egy klinikai kísérletben vett részt 10 másik emberrel együtt. Nem olyan régen, néhány évvel ezelőtt. Az agytumorját, ami gyógyíthatatlan agytumor volt, elég nagy is, azt tünetmentesítették így. Nem azt mondom, hogy meggyógyították, ez azért túlzás, de mondjuk kvázi meggyógyították. Terápiája 2,3 millió dollár. 2,3 millió dollár, mint mondjára a számon megszorozom 380-nal, akkor ennyibe került egy darab beavatkozás. Egy beavatkozás. Ez finanszírozhatatlan. Egy kemoterápia, ami egy zacskó méreg, és hogyha valakinek nem kell, akkor magának kösse, gyakorlatilag már az a dolog, hogy elpusztítsa az osztódó sejteket, vagy károsítsa ezen a DNS-ét. Ez $20 kerül. $20 megszorozom 370-nel, vagy 380-nal, ez mondjuk úgy, hogy nem lát 10 000 forintba. Most számoltam? Talán nem. Felszámolásból most nem vagyok annyira erős, mint kellene ezekkel elítélnom. De olcsó. Olcsó, ezt lehet Afrikában használni, lehet Magyarországon használni, bárhol lehet használni. A kemoterápia még mindig a legjobb terápia. Hiába vannak akármilyen mellékhatásai, ha valaki tumorral küzdik,
Nagyon sok rávezetés van persze, nagyon sokfajta kemoterápia van, kombinált terápiák van, műtéttel, radiográfiát, vagy radioterápiával, nagyon sok mindenen lehet kombinálni, de még mindig ez a legjobb. És még mindig az a legjobb a szőnyegbombázás. Pusztíts el, annyi mérget adjunk be, amennyit be nem hal bele az ember. Konkrétan így tervezik a terápiát. Maximum 0 letál dóz, ez a neve. Annyit terveznek be, populáció minta alapján, amiben meg éppen nem hal bele az ember. Ezért vannak ilyen szállítani, ezért vannak ilyen állíthatások. Mi mivel foglalkozunk? Azzal foglalkozunk, hogyan lehet személyre szabni és personalizálni, optimalizálni ezt a hatóanyagot. Kidolgoztunk olyan algoritmusokat, és erre fejlesztettünk egy szoftvert, hogy ki lehessen automatizálni. Azt vizionáljuk, hogyha valaki bemegy majd a terápiájára a későbbiekben, akkor nem lesznek ilyen típusú mellékhatásai, amikor kemoterápiát. Olyan algoritmusokat fejlesztettünk ki, amivel személyre lehet szabni a terápiát, és ilyeneket kísérleteket végzünk, hogy megerősítsük. Nagyon agresszív, rossz indulatú dolgozatokat injektálnak az egerőknek, sajnos ma lehetek megengedni azért. Hozzáteszem, sokkal nehezebb megszerezni, mint egy emberi kísérletet. Mozdulatan is sokkal. Milyen nehéz volt, de ezzel dolgozunk. És előfordul, ez egy gyógyíthatatlan betegség. Ha valakiben ez kifejlődik, ez egy nagyon-nagyon agresszív, gyógyíthatatlan dolog. Ma. Az OR protokollja szerint most 3 dózisba elosztva megkezdődik az ember brutális mellékhatásokkal, de csak elnyújtják az elkerülhetetlen lévét sajnos. Nálunk ugyanazt mimikálva, ugyanazzal a humán tumorral dolgozva, egérbe injektálva, még van olyan egér, ami mai napig él. Konkrétan, kvázi azt mondják, hogy gyógyult, én azt mondom, hogy tünetmentes, de van olyan egérünk, ami 700 napnál tart, most már több mint 700 napnál tart. Konkrétan olyan betegségek jöttek elő nála, krónikus betegségek, nem akut krónikus, kezelhető, hogy begyulladt némi bőrszövete. Ezt kellett megkezelni. És mondjuk a 30%-i hatóanyagot használtuk fel a kezelése során, sokkal hosszabbra elnyújtva, mint amennyi a mai orvoprotokoll. Mi tovább a személyeknek még ilyenekkel foglalkozunk, és még nagyon sok izgalmas dolgot tudnék itt felvázolni, hogy ezeket minden tudom. Mert szeretnék még erre a videóra mindenképpen kitérni, és megmondom azt, hogy elavult a tudásom 3 nappal együtt. Kiláttam, mire belemenjük, aztán lehet, hogy már tudjátok, hogy láthatok. TikTokon tudjuk mindenkinek kirakolnak, olyat nem, hogy biztos mindenki látott. Az NVIDIA vezérigazgatójának 3 nappal ezelőtti NVIDIA konferenc előadását. Láttam valaki közületben? Az NVIDIA-n ezt tudjátok micsoda, ugye? Csípgyártó vállalat, gyakorlatilag a legnagyobb csipeket gyártják, azzal kezdték, hogy GPU csipeket gyártottak, számítógépes játékokat, hasonló valóságokkal, de valójában az idő során kiderült, hogy a GPU-s eszközök azokra a matematikai műveletekre, amiket az előbb mondtam, szorzás, osztás, szorzás, összeadás mátrixokkal, ezek az eszközök sokkal alkalmasabbak, mint a normál CPU. Idő során rájött mindenki, és hát most őrületesen nagy a piaci kapitalizáció, hogy ha valakinek a szülei akar részt venni, akkor NVIDIA-t vegyen, én is azt vettem, iszonyat fel az ára. De most még egy olyat tudnak, ezt már mutatom ezt a felteket, hogy hol tart most a 3 nappal ezelőtt vezet az NVIDIA-nak a vezére. Ez a gőtlenül keretrendszer, ez gondolom, hogy még nem jött ki, van minden verziója, és van még egy új rendszer, ez egy szimuláció. Ez egy olyan szimuláció, amikor az NVIDIA-s GPU-s képességeket beépítették egy mögöttes motorba, azt hívják talán Osmo-nak, és egy új AI-s chipset is kihoztak hozzá, nem létezik uram, ezt 3 napig publikálták, amikor elkülönítettek magukkal, tanítanak és trénelnek és ellenőriznek vissza, illetve egy teljesen új reinforcement learning, jelenleg megerősítés és tanulás rendszert hoztak ki, mert ezt a jelenlétet nem fogható piacot 3 napig jelentették fel, ez még nem létezik, nem megvásárolni senkinek. És így felvázolták, hogy ez milyen lesz egy jövőben.
Szerintem az már elég. Ezt 10 év múlva helyettünk fog dolgozni a gyárakban. Én azt mondtam, hogy 30 év, de most azt mondom 10, lehet, hogy túlbecsülnek 10. Ami ott mögötte van az ugyanabban mögött, az Nvidia vezérigazgatója, vagy csak ő az Nvidia vezérigazgatója, az hologram, nem igazi. Kértek ezért ennyi csaltak, hogy ennyi kamuban a dologban. De amit tudnak ezek, a digital image-ben, az kőkemény fizika, az valós fizika, és amikor ezt a rendszerüket kidobták, és a mögöttes tanítást, az tényleg a valós gyűjtőcsipeken végzik el. A szimulációt, ami valós fizika. Nyilván az sokkal olcsóbb, hogyha szimulálunk, hogy egy kefe nélküli motor hogyan működik a robotnak a karján. Ez valós fizika, de a mögöttes tanítást a csipen végzik el. Brutál hatékony, brutál olcsó lesz ott. Na de ez az igazán kritikus. Ezek valóságos dolgok. Az agyunkban elelem van, nagy nyelvű modell, amit visszavezetnek a robotnak a vezérlőjébe, fölülvéve a robotnak a vezérlő szoftvert. Egy kicsit cuki egyébként, be is jelent, hogy a Disney-vel kooperálta, és a Disney csinál ezeket a robotokat. Nem tudja, a Disney az egy brutálisan innovatív vállalat, szolgáltatású melléktevékenységgel hozzáteszem. Ezeket a Disney csinálta, konkrétan majdnem digitálni értik, hogy mit beszél az ember. Ez nagyon kritikus. Nagyon össze. Nagyon izgalmas, hogy ilyen szuperüzletot vagyok érte, csak látok bőrülés kívásokat. Nyilván oda szól neki, hogy gyere ide, és akkor az egyik nem akarja, de valamit csinál, gondolkozik rajta, mert ezért nyilván most vagyunk ebben a folyamatban, de ha elég gyorsan megy, mondjuk ott van egy írtnél mögött, elég jó számítási kapacitás, elég kicsi a távolság a gépünk és egység között, hogy benne van, és egy lokálisan futhatható LLM van benne, ami ez nem egy nehéz dolog. Ha valaki Google Colabot kinyit, és oda bejelentkezik, és beírja a Google, hogy kell csinálni a Colabban egy nagynyelvű modellt, az 10 sor Pythonban. Copy-C, itt tudja próbálni bárki hétköznapi ember, nem kell semmihez érteni, és simán működik. Utána tud bele beszélgetni az ember. Azért ezt kommercializálja ezeket a lehetőségeket technológiát. És az, hogy hova egyszerűsítjük le ennek a képességét, az ami szerintem az igazán izgalmas. Szóval ez az állam az előadásom, ez nagyon elgondolkodhatott engem legalábbis 3 nappal ezelőtt, és lehet a szőr tőle, de nagyon izgalmas életben élünk. Én azt mondom, hogy amint valaki látta azt a klasszikus kifitelen 2004-es Én a robot Will Smith-szel, még Will Smith előtt figult és fiatal, és látta, azt gondoltam, hogy az én életemben az nem fog megvalósulni. Ez egy évtized, és itt lesznek ezek a robotok, és érteni fogják, valós időben tudják megérteni a szöveget. Úgyhogy ez itt van. Úgyhogy hát érdekes lesz a jövőt, ezt tudom mondani. Az enyém az röviden lesznek a tiétek, de ilyen szempontból ez egy nagyon izgalmas. Be is fejeztem, bocsánat, hogy elvesztem 10 percet.